múlt pénteken kérdezte a fiam, hogy melyik autóval jöttem értük az iskolába. Aztán mondtam neki, hogy a Pirivel, melyikkel mindig szoktam. És hát elhúzta rá a száját, hogy jaj, de miért azzal, mert ez milyen kicsi, meg így, meg úgy, és mondom, jó, lássunk be ennek a mélyére, hogy valójában mi a baj a Pirivel. És hát a Pirivel az a baj, hogy a Piri tök öreg, meg ütött, kopott, meg mit tudom én. És hogy nekem miért ilyen autóm van, ami a körbe szaladgálós autóm, és ezt a választ nem akartam neki egyenesen megmondani, hogy miért ilyen autóm van, mert ha egyenesen megmondom a választ, akkor egyrészt elfelejti 3 pillanat alatt, másrészt meg még úgy se érti meg, de megpróbáltam, hogy rávezetem, hogy beszéljük meg, hogy apának miért ez a régi szar autója van, és akkor kérdeztem tőle, hogy kicsikém, hányszor voltunk nyaralni, hogy az idén, meg tavaly, meg úgy általában egy évben, és akkor mondja, hogy igen, többször. Aztán kérdeztem tőle, hogy neked hány, ugye, hogy ő 9 éves most, és akkor kérdeztem, hogy mióta te úgy élsz, hány vadonatúj motorod volt. Nem bicikli, hanem még így motor. És akkor mondja, hogy igen, több, jó, rendben. Akkor a következő, hogy mondom, hány apukát látsz itt az iskola végén, hogy felvegyék a gyerekeket? Hát nem sokat, mert hogy azt általában az anyukák csinálják. Igen, és kivisz benneteket minden reggel iskolába. Apa, jó. És akkor ezeket a kérdéseket megválaszoltuk, és látszott, hogy valami kis fény kezd gyúlni az agyában. És akkor azt mondja, hogy apa, hogy hát, de hogy akkor, hogyha nekünk vagy másik autód lenne, akkor azért van ez az autód, mert ez nem kerül sokba? És akkor mondom, közelítünk a válasz felé magamba, de mondom, nem igazán, de mondom, tudod, emlékezz, vagy hát nem is emlékezz, hanem hát, hogy ezek így vannak. Mondom, gondolj azokra az autókra, amik nekünk egyébként vannak, de nem használom őket arra, hogy iskolába hozzanak vele meg dolgozni, hogy így megvan, hogy milyen autóink vannak, mégis így, igen. Na, mondom, akkor látod, el tudunk menni nyaralni egy évben többször. Annak ellenére, hogy 8 éves vagy, meg több vadonatúj motorod volt, apának is van motorja, van 2 olyan autónk, amit akkor használunk, amikor akarunk, de nem használjuk őket minden nap, mert egyrészt nem akarom, másrészt meg fölösleges. De hogy így, hogy ez nagyon-nagyon megdöbbentő, hát nekem legalábbis mély benyomást, tehát hogy már egy ilyen kicsi korban feltűnik nekik az, hogy milyen autókat állítanak be a különböző emberek az iskola parkolójába, és akkor elmagyaráztam neki, aztán miután ezen a kérdésen végigmentünk, amit én igazából gondolok erről, és tényleg úgy gondolom, hogy a mi kocsink az mondjuk így az alsó 5%-ban van ott az iskola parkolójába, de hogy ez engem totál nem érdekel, tehát én nem azért mondtam neki, hogy én nem azért akarok szép autót, vagy jó autót, vagy gyors autót, vagy akármit, vagy ide az iskolába eljöjjek vele, mert van gyors autónk, van szép autónk, azok a garázsban vannak, és akkor veszük elő, amikor akarjuk, vagy amikor megfelelő hozzá az alkalom. Tehát ezek nem azért vannak, hogy azokat az embereket, akiket minden nap látunk, de egyébként túl sokat nem számítanak az életünkbe, lenyűgözzük, hanem ezek azért vannak, mert apa szereti az autókat, és időnként szeretném ezt használni, azért vannak motorjaink, mert szeretünk motorozni, ezeket használjuk, ahogy kedvünk van, de nem azért van egyik se, hogy másokat lenyűgözzünk vele, ez az egyik fele a dolognak, a másik fele az, hogy én értem, hogy nagyon sok ember van itt, tehát mondjuk így fele az emberek jár ide, akik jönnek egy bizonyos színvonalú vagy áru kategóriájú autóval. Most erről a legtöbbről tudom, hogy nem engedheti meg magának ezt az autót, ki tudja izzadni azt a havi leasingdíjat, nyilván egy darabig, aztán azért van nekik 2-3 évente új autójuk, meg 2-3 évente, amikor lejár a leasing, akkor arra már nincs pénze, hogy kifizesse a végösszeget, hanem így hát visszaadja, de sok esetben egyrészt a garantált ára az autónak nem fedezi a még rajta lévő hitelt,
ezért kénytelen átvenni egy új konstrukcióba, ami azt jelenti, hogy új autó, vagy egyszerűen csak úgy érzi, hogy ha már ennyit kifizetett az elmúlt 2 év alatt, akkor megint jár neki az új autó, és én egyikkel sem nagyon tudok azonosulni, mert én a mi házunktól elmegyek az iskoláig mindenféle kis szírszar utakon, amit már láttatok a többi videókban, aztán az iskolától elmegyek dolgozni mindenféle kis szírszar utakon, amit már láttatok a többi videóban, és utána egész nap áll egy nyilvános parkolóba, amit már láttatok a többi videóban. És ott az emberek ajtót csapkodnak, neki meg megkarcolják, meg mit tudom én. És teljesen mindegy, hogy mennyi pénzem van, én erre a feladatra egy 20 éves Suzuki-t tökéletesnek találok, mert az a kocsik, tudom én, heti 20 fontomba kerül megtankolni, meg az éves fenntartási költségei teljesen elenyésző, hogyha lebontod naponta, havonta, és akkor ezt mondtam neki. És látszott rajta, hogy megérti. És nagyon-nagyon remélem, hogy ennek ez egy picike kis téglája annak, hogy fel tudjam benne építeni ezt a falat az agya köré, ami megvédi attól, hogy ma még egy túlárazott fél literes húgyot megvegyen, csak azért, mert valaki azt mondta, hogy az milyen állat, és ez a fél literes túlárazott ital az annyiba kerül, amennyiből mondjuk 2 liter, vagy nem tudom, még több frissen facsart narancsét lehetne venni, de egyébként meg ott van a víz, folyik a csapból ingyen, tehát tök jó, azt isszuk. Én 38 éve, és milyen jól el vagyok vele. És nem szeretném, hogy nála kialakuljon ez, hogy úgy érzi, hogy vennie kell valamit, vagy fogyasztania kell valamit, csak azért, hogy bármilyen elismerést kivívjon olyan emberektől, akik az életben semmit nem számítanak, mert hogyha neki problémája adódik majd, akkor egyik se fog egy lépést se tenni azért, hogy kimentse ebből, és mások elismeréséért tenni valamit, az már önmagában szerintem egy semmire való dolog, de aki erre szocializálja a gyerekét, hogy csak azért igyon meg egy túlárazott fél literes húgyot, mert most ez a legfaszább, meg menőbb, az egyenes utat készít elő arra, hogy aztán majd a gyerek, amikor 20 éves lesz, akkor kihozza az első olyan autóját a kereskedésből, ami bőven a megengedhetőség határán túl van neki.